Számos rendezvényen gyűlik össze zomba apraja nagyja. Ilyen a falunap, a gasztronómiai est, vagy éppen a lovasnapok. Ezek a rendezvények nem jönnének létre a településen működő civil szervezetek nélkül. Ők tartják össze a közösséget, aktivizálják az itteni erőforrásokat, és tulajdonképpen a település életét is meghatározzák. A civil szervezetek a 2020-as célokról, teendőkről egyeztettek a minap a helyi művelődési házban. A zombai lovasklub vezetője azt mondja, szükség van az ilyen egyeztetésekre, hogy ne legyenek átfedések a rendezvények időpontjaiban. Zombán meghatározó a lovassport, így jövőre sem maradnak el az ehhez kapcsolódó versenyek. Ugyanúgy szeretnénk háromfázisú országos fogadhajtó versenyt rendezni, ahogy eddig is rendeztük. 2000-ben alakultunk, háromszor csináltunk egyfázisút, és azóta csináljuk mi ezt a háromfázisú országos versenyt. Igénylik a versenyzők, igénylik a nézők, és hát én azt gondolom, hogy a tagságnak az a része, aki mellettünk áll és támogat minket, dolgozik társadalomban, ők is már várják szinte mindegy lakodalmat. A 115 tagú klub az önkormányzat és a vállalkozók támogatását is élvezi. Változó minden évben, amennyire szükségünk van, ilyen 1 500 000 forint összegig, ez mindig attól függ, hogy mennyi pénzt tudunk a támogatóktól összeszedni, de ezen felül is kapunk támogatást helységekben, mindenféle más anyagi egyéb dolgokba. Az iskolától nagyon sok támogatást kapunk, vannak olyan versenyzőtársaink, akik távolról érkeznek, fürdési lehetőséget biztosítanak a sportcsarnokba, tehát nagyon sok támogatást kapunk sok mindenkitől, szponzoroktól kapunk anyagi támogatást, és ez miatt is tudjuk ezt ilyen nagy szinten megoldani. A 120 tagú zombai hagyományőrző egyesület is kiveszi a részét a településen zajló rendezvények szervezéséből. A 2020-as év nagyon nagy dolog lesz a hagyományos egyesületében, mert az egyesület, illetve a tánccsoport 30 éves lesz jövő évbe, és nagy rendezvényeket kívánunk tartani, és a Margarita asszonykórus pedig, aki szintén tagja a hagyományos egyesületnek, ők pedig 25 évesek lesznek jövőre. Ilyenkor minden évben a polgármester úr és így a műfász összehívja a civil szervezeteket, hogy egyeztessük a programokat, mindenki elmondja, hogy kinek milyen dátuma van év folyamán, milyen rendezvényeket szeretne, illetve összpontosítsunk a település nagy rendezvényeire, mint például a farsang, a húsvét, a falunap, a gasztronómiai est, a lovasnapok, hogy oda ne szervezzünk rá egymásra. A hagyománynőrzésben és a közösségépítésben kulcs szerepet játszó civileket a 2000 fős település önkormányzata is támogatja, és igyekszik nekik minden tőle telhető segítséget megadni az aktív működéshez. Művelődési háza 365 napból legalább 300 napot programmal tölt el. Tehát vagy közös önkormányzati szervezésű programmal, vagy pedig lent civil szervezetekkel, és nem beszéltem még az intézményekről, az óvodáról és az iskoláról, akiknek ugyanúgy megvannak a saját programjaik. És nyilván ezeket össze kell hangolni, hogy egymás ne üssék, hiszen zomba nem egy olyan hudemegy település, ez a 2000 fővel azért nem lehet egy napra 3-4 programot összehozni, mint akár egy városba, tehát itt be kell osztani. A 9 civil szervezet közel 10 millió forint értékű támogatást kap az önkormányzattól.